Szeretettel köszöntelek benneteket az első élő live videó jogaórán, nagyi jogaórán. Talán remélem, aki tudott, az mindenki hozzá kapcsolódott az órához. Jó hír, hogy közben megtaláltam, hogy hol lehet letölteni a videót, úgyhogy ha esetleg most nem is tudtok hozzánk kapcsolódni, akkor föl tudom tenni a csoportba, és meg tudjátok később nézni és csinálni is az órát. Az a kérésem, hogy hozzatok egy széket is ide közeletekbe a jogaszőnyeghez, és hozzatok egy plédet is, hogyha relaxáció lesz az óra végén, akkor be tudjatok takarózni, és ha párnára is szükségetek van, akkor hozzatok egy párnát is majd. Jó? Várok egy picikét, aki már ide készített mindent, kéznél van egy olyan szék, nem baj, hogyha van támlája, tehát vagy karfája, támlája az legyen, hogy hozzá tudjunk támaszkodni majd. És mint minden első alkalom egy kicsit döcögősen indul, de csak beindult. Akár a széken ülve, akár a szőnyegeden egy kényelmes ülésben helyezkedj el, egyenes legyen a hátgerinced. Csukd be a szemed, és vigyeld a légzésed. A légzésedre figyelve érzékelheted, ahogy a gondolataid lecsendesednek. Az értelmed megnyugszik. Gondolatban kapcsolódj össze mindennel, ami szép, ami jó, ami számodra kedves, és azonosulni tudsz vele. Figyelmed irányítsd a mellkasod közepére, a szíved középpontjába. És tudatosítsd magadban azt, hogy miért jogázol. Lehet, hogy a testi egészségedért, az immunrendszered erősítéséért, hajlékonyságod megőrzéséért vagy visszanyeréséért, vagy csak azért, hogy mindig egyensúlyban légy és ne tudj kizökkenni. Ebből az egyensúlyból meg tud őrizni a testi-lelki harmóniádat. Amíg nem kerestél tudatosan egy célt magadnak, akkor tedd meg. És fogalmazd is meg magadban. És fogalmazd meg magadban egy hálát, egy köszönetet önmagad felé, vagy az égiek felé, hogy lehetővé tették számodra, hogy most itt legyél a jogaszőnyegen, és vele együtt jogázzál. Mert ez azt jelenti, hogy egészséges vagy, otthon vagy, és jól vagy. És lassan nyisd ki a szemed, egy kicsit átmozgatjuk a nyakunkat. Nyújtózkodj föl belégzésre, a fejtetővel, kilégzésre hajlítsd előre a fejedet. Belégzésre hozd egyenes tartásba, kilégzésre hátra. A saját ütemedben és a légzésed ritmusára, kilégzésre előrehajolunk, belégzésre középre hozzuk a fejünket, és kilégzéssel hátra. Figyeld a nyakcsigolyákat, a nyakizmokat. Figyeld a tested üzeneteit ebben a mozdulatsorban. Csinálhatod lassabban, gyorsabban. És még egyszer utoljára előre, és hátra hajlítunk. Majd középen állítsd meg a fejedet, és figyeld a hatásokat. Elég lesz. Fejdöntésével fogjuk folytatni, belégzéssel nyújtod a fejtetődet, kilégzéssel a bal
oldalra döntöd a fejedet, a bal fül a bal vállhoz közelít, és egy picit maradj így. Lélegezz, és belégzése hozd középre, kilégzéssel jobbra döntsd a fejedet, a jobb fül a jobb vállhoz közelít, ne húzd föl a válladat, hogy közel kerüljön a fülethez, hagyd lefelé engedve a vállakat, és inkább a fejedet, a füledet told a vállat felé. És középre gyere belégzéssel, csinálhatod minden légzésre, csinálhatod lassabban is, ahogy elkezdtük, ahogy neked jól esik. Mindig kilégzésre döntsd a fejedet. Ha be van csukva a szemed, akkor jobban tudsz magadra figyelni. Ha nyitva van a szemed, akkor egy kicsit elvonja a figyelmed a külvilág önmagadról. De úgy végezd, ahogy neked jó. És elég lesz, állítsd meg középen a fejedet, tudatosítsd egy picit a hatásokat, a nyakban az érzéseket. És folytatjuk a fej elfordításával, középen belégzés, nyújtózkodunk fölfelé, kilégzésre fordítsd el a bal oldalra a fejedet, és egy picit tartsd elfordítva ebbe az irányba, szemeddel, tekinteteddel kövesd a csavarás irányát, hogy a szemmozgató izmokat is jól megnyújtsuk. Lélegezz, és próbáld ellazítani az összes izmodat. És gyere középre belégzéssel, és kilégzéssel fordítsd a jobb oldalra a fejedet. Tekinteteddel kövesd a forgás irányát, és nézd túl akár a vállaidon. Jól megnyújtóztasd a csukott szemhéjadon keresztül a szemmozgató izmokat. Gyere középre, és még egyszer csináld meg, ilyen lassú ütemben, jobbra vagy balra és jobbra, de ha gyorsítani akarsz, akkor csinálj még párat, és forgasd el a fejedet jobbra-balra. Jól átmozgatjuk a nyakcsigolyákat, megnyújtjuk a csigolyákat tartó szalagokat, izmokat. Majd állítsd meg a mozgást, tudatosítsd a hatásokat. És húzd föl a két válladat, hogyha a nyakad egy kicsit érzékenyebb, és a fejkőzést így végezzük fölhúzott vállakkal. Ha úgy érzed, hogy egészséges a nyakad, akkor nyugodtan engedd le a vállakat, belégzés, kilégzésre hajlés hátra a fejed, és a bal kezed irányába kezd el a fejkőzést. Jó alaposan, jó lesően mozdítsd a nyakadat, forgasd át minden irányba nyakcsigolyákat. Tekinteteddel is kövesd a forgás irányát, hagyd dolgozzanak azok a szemmozgató izmok is. És középen állítsd meg a mozgást, picit tudatosítsd a hatásokat, ha szédülsz, akkor nyitott szemmel végezd a fejkőzést, vagy hagyd abba. És belégzés, vagy fölhúzod a válladat ismét, kilégzéssel hátrahajtod a fejedet, és fejkőzést folytatsz, vagy felhúzott vállakkal, ha érzékeny a nyakad, ha teljesen egészséges, akkor pedig engedd le a vállaidat. És elég lesz, állítsd meg a mozgást, tudatosítsd a hatásokat, nyaktájékon, jótékony energiaáramlást, a vérkeringés felerősödését, és finom melegséget az izmok, ízületek tájékán. Elég lesz, és most vedd elő a székedet, rá fogunk ülni, és napüdvözletet csinálunk. Ülj a székedre, ülhetsz úgy is, hogy nem ülsz egészen ki a hátuljáig, a támlájaig, hanem egy kicsi távolság marad a széked és a hátad között. A lábaid érjenek le a padlóra, tedd a tenyered a combokra.
becsukhatod a szemed, vagy nyitva hagyod, ahogy jól esik, megcsinálunk jó néhány kört ebből a napüdvözletből, az első körnél még tartsd nyitva akkor a szemed, hogy biztos legyél a gyakorlatokba. Következő köröknél már elég, ha hallod az instrukciókat, fogod tudni, hogy mit kell csinálni. És belégzésen nyújtsd föl magasra a kezedet, és hajolj hátra a szék támlájához. És kilégzése hajolj előre, próbáld megérinteni a lábad ujját. És belégzésre emeld föl a jobb lábadat, fogd meg a térded alatt a lábszáradat, és hajolj hátra, hátgerinceddel. És kilégzésre hajolj előre, a homlokod a térdedhez ér. Majd engedd el a lábadat, belégzésre nyújtsd fel a kezedet, hajolj hátra, támaszkodhatsz a széktámlának. És kilégzéssel hajolj előre. És belégzéssel a bal lábadat húzod föl, térded alatt megkapaszkodsz a lábszáradba, és hátrahajlítod a hátgerincedet, fejedet. És kilégzésre pedig a homlokodat a térdedhez közelíted. Belégzésre tedd le a lábadat, nyújt a kar, és kilégzésre gyere vissza. Belégzésre érkezz imapózba. Zavaromba nem imapózzal kezdtük. Jó lesz így a gyakorlat, mindenki érti, ugye? Akkor kezdjük. Belégzés, kilégzés. Belégzésen hajolj hátra, nyújtsd a kezed. Kilégzésen hajolj előre, fogd meg a padlót, vagy a lábujjadat. Belégzésen hajlít a jobb térd, vagy a jobb láb, és hajlítsd hátra a gerincedet, fejedet. Húzd a térdedet magadhoz. Kilégzésen hajolj előre, érintsd meg a homlokoddal a térdedet. Belégzésre tedd le a lábadat, hajolj hátra, nyújtsd a kezed jó magasra. Kilégzésre hajolj előre. Belégzésre fogd a bal térdedet, húzd magadhoz, és hajolj hátra gerinceddel, fejeddel. Kilégzésre hajolj előre, hozd a homlokodat a térdedhez. Belégzésre tedd le a lábadat, emeld magasra a kezedet, hajolj hátra. Kilégzésre hajolj előre. És belégzéssel gyere, érkezz vissza imapózba. És belégzés, nyújtózkodunk föl és hátra, széktámlája megtart. Kilégzésre hajolj előre. Belégzés, jobb láb, húzod magadhoz, hajolsz hátra. Kilégzés, a homlokodat közelíted a térdedhez, domborít a hát. Belégzéssel elengeded a lábadat, hajolsz hátra. Kilégzéssel hajolj előre. Belégzéssel fogod a bal lábadat, hajolsz hátra, húzod a térdedet magadhoz. Kilégzéssel a homlokodat a térdedhez közelíted. Belégzéssel engedd le a lábadat, nyújtózkodj föl és hátra. Kilégzés előre, padlót ér a kéz. És belégzés, imapóz. Még kétszer megcsináljuk a sorozatot, ha sok, nyugodtan állj meg. Belégzés, és kilégzés. Belégzésen nyújtózkodj föl, hajolj hátra. Kilégzéssel hajolj előre, ameddig jól esik. Belégzéssel hajlít a jobb láb, fogod, húzod a térdedet magasra, hajlít hátra a gerincanyag és a fej. Kilégzéssel homlok közelít a térdedhez, domborít a hát. Belégzésre tedd le a lábadat, nyújt a kéz, és hajolj hátra. És kilégzésre hajolj előre. Belégzésre bal lábadat húzod magadhoz, és hajolsz hátra. Kilégzésre homlok tértartás, domborít a hát. Belégzésre tedd le a lábadat, nyújtózkodj fölfelé, hajolj hátra. Kilégzéssel padlóhoz közeledünk. És belégzéssel gyere imapózba.
és kilégzés. Belégzéssel nyújtózkodj fölfelé, hajlít a hát. Kilégzéssel hajolj előre. Jobb láb emel, belégzés, hajlít a hát. Kilégzéssel homlok tértartás. Belégzést tedd le a lábadat, hajolj hátra. Kilégzés előre. Bal láb következik, belégzés, hajlítunk hátra, ameddig jól esik. Kilégzés, homlok, tértartás. Belégzést tedd le a lábadat, nyújtózkodj föl és hátra. Kilégzéssel gyere le. És belégzés, imapóz. Nagyon ügyesek voltatok, pihenjünk meg egy kicsit, maradj a széken ülve, tedd rá a combokra a tenyereket és pihenj meg, tudatosítsd a vállakat, a hátgerincedet, a csípődben az érzéseket. Ez nem tudom, hogy ki tudta, de remélem, hogy abba hagyja, megzavarta egy kicsit a felvételünket. Nyújtsd ki oldalra a kezedet, az egyik tenyeredet emeld föl, a mennyezet felé néz, a másik tenyér lefelé néz. És finoman, hol az egyik tenyeret fordul lefelé, hol a másik, váltakozva fordítsd a kezedet. Hol az egyik tenyér, hol a másik tenyér fordul lefelé, és a fejeddel mindig abba az irányba fordulj, amerre a tenyeret fölfelé néz. Ha ez nagyon könnyű, akkor csak maradj így, és finoman hozd 180 fokos fordulatot az egyik kezednél, nézd a tenyered, fordítsd vissza, és hozd a másik tenyered is 180 fokos fordulatba, és folyamatosan váltakozva, mindig arra az oldalra figyelj, ahol éppen a legjobban át tudod fordítani a két kezeidet, a tenyeredet. Most azt látom, hogy lefagyott a képernyő, de nem, talán megy, jól van. Ez az. Tudod, csak addig forgasd a vállövből a karjaidat, amíg neked jól esik. Nem baj, ha nem tudsz ilyen 180 fokos fordulatokat vele csinálni, annyit csinálj, amennyire neked megengedi a vállad. És engedd le a kezedet combodra, és pihenj meg. Válkörzésekkel egy kicsit ellazítjuk ezt a tájékot, mert biztosan van egy kis égető érzés nektek is. Belégzéssel húzd föl a válladat, gördítsd hátra, belégzéssel a másik váll, váltakozva a jobb és a bal vállat mozgassuk át. Jó, alaposan, jó lesően. Belégzéssel húzd föl, kilégzéssel engedd le. Majd állítsd meg a mozgást. Most egyszerre húzzuk föl mind a két vállunkat a fülünkhöz, belégzés, és kilégzéssel hátra toljuk, leengedjük. És folyamatosan páros vállkörzések vannak föl és hátra. Belégzés és kilégzés. Végezd folyamatosan, és még 2, és elég lesz. Engedd le a vállakat, egy kicsikét pihenj meg, ha szükséges, akkor így lóbáld meg a kezedet a széked mellett, vigyázz, be ne üsd a kezed. Ha marad feszültség a karjaidban, az izmokban, akkor távozzanak el a kezedből. Még egy kicsit dolgozunk a karunkkal, maradhatsz a széken ülve, de vissza is ülhetsz a szőnyegre, ahogy neked jól esik. Én visszaülök a szőnyegre. Továbbra is a karunkkal fogunk dolgozni, oldalsó középtartásban nyisd a kezedet, majd engedd le. Belégzése hozd oldalt, és engedd le. És oldalt,
és engedd le. Még egyszer oldalt, és engedd le. Most fölfelé fogjuk emelni a fejünk fölé a két kezünket, belégzésen nyújtózkodj fölfelé, és kilégzése tedd a combodra vagy magad mellé a kezed. Saját ütemedben be és kilégzés. Emel, belégzés és kilégzés. Próbáld meg a felkarodat egészen a fülethez hátrahozni, nem megmutatom oldalt is. Ha tudod, akkor ne csak ennyire emeld a karodat, hanem hozd egészen a fülethez. Persze nyilván ez attól függ, hogy a vállaid milyen állapotban vannak. Finoman beolajozzuk azokat a vállizületeket, finoman nyújtjuk a szalagokat, és még egyszer utoljára, és elég lesz. Maradj így, kulcsold össze a két kezedet, a kézujjaidat, a tenyerek fölfelé néznek, belégzése fordítsd le a tenyereidet, és most így emeld föl a két kezedet, és egy picit hagyd fönt a fejed fölött a tenyeredet, az összekulcsolt kezeket, a tenyerek a mennyezet felé néznek, megnézheted, leellenőrizheted a tenyeret, hogy biztosan itt van-e a fejed fölött. Majd hozd normál tartásba a fejedet, és egy picit figyeld a karizmoknak a nyújtását. Nem kell kitolni a vállövből a karokat, csak nyújtsd a kezed, figyeld a csuklódat, a kézujjakat. Majd engedd le a kezedet, és tedd az öletbe. Egyel csúsztasd arrébb a kézujjak kulcsolását. Belégzés, fordítsd lefelé a tenyered, és emeld felé az összekulcsolt kezedet, megint a fejed fölött van. A kéz hát, a tenyér a mennyezet felé néz, és figyeld meg most a kézujjakat, a csuklót, egy kicsit másképp nyújtóznak az izületi szalagok, és a karizmok is. És engedd le a kezedet, gyere vissza a kulcsolását a kezednek, és pihenj, tudatosítsd a hatásokat. És mindenki jöjjön most már le a szőnyegére, akik széken ülnek, azok is. Vegyük föl a macskapószt, egy kényelmes 4 kézláb tartást, jól nyiszd szét a kézujjaidat, és típőszéles a terpesz. Finoman átmozgatjuk a hátgerincet, belégzéssel homorítunk, a farokcsonttól kezdjük a homorítást, vállövből tolod fölfelé magadat, és a nyakadat, fejedet is hátrahajlítod, akár fölfele is nézhetsz. És kilégzése farokcsonttól domborítunk, és megnézzük a köldökünket. És végezd folyamatosan a saját ütemedben, belégzése homorít, kilégzése domborít. Figyelj arra, hogy a domborításnál is, homorításánál is nyújtva legyenek a karok, és a vállakat a fülettől próbáld eltávolítani, ne húzd közel a füleidhez a válladat. És figyeld meg a hátgerinced, ahogy finoman mozdul, nyílik szét, mint a legyező, hol az egyik oldalon, hol a másik oldalon, átmozgatva, megnyújtva hozzájuk tartozó szalagokat, izmokat. És még egyszer utoljára, jól told föl magad, és maradj bent a domborításba, told magad erősen, érezd a tenyeredben, a karjaidban az erőt, lapockák között legmagasabb most a hátgerinced, jól hozd le az álladat a mellkasodhoz. Majd lazdítsd el magad, hajlítsd be a 2 karodat, és tedd le a homlokodat a padlóra, és pihenj meg. Engedd, hogy ellazuljanak a vállak, karok, csuklók, hátgerinced. Mert még szükségünk lesz az izmainkra és az erőnkre. Az orrodon keresztül lélegezz, próbáld lenyugtatni, megnyugtatni a légzésedet, a szívverésedet. Majd gyere vissza macskapózba. Tudjátok, ha elfáradtatok, akkor meg lehet pihenni nyugodtan. Később visszanézhetitek a videót, és újból megcsinálhatjátok az órát.
És ismét macskapózba vagyunk. Kis fekvőtámaszt, plank pózt is csinálunk így 4 kézlábtartásba. Arra figyeljetek, hogy a könyökök ne kifelé forduljanak, amikor engedjük le magunkat, hanem szorosan hozzuk a bordáink az oldalunk mellé. Egy picikét előrébb teheted a kezedet, úgy könnyebb lesz, és belégzés, és kilégzése hajlít a kar, hozod a könyöködet az oldalathoz, és gyere föl. Ha nehéz, akkor csak kicsit hajolj, jó? Mindig csak annyit, amennyire neked most az erőd és az izmaid felkészültek. Magad elé nézel, és kilégzéssel hajlít a kar, belégzéssel nyújt. Csinálj még 2, ha sok, akkor nyugodtan pihenj. Elég lesz. Vagy ülj a sarkadra, vagy emelkedj föl térdelésbe, egy kicsit a csuklókat átmozgatjuk. Nyújtsd ki előre a 2 kezedet, az ujjak teljesen széttárva, és csak markoláztuk a levegőt. Jól szorítsd össze, és pattints ki az ujjaidat. Lüktető mozgásokkal megmutatom oldalt is. Pattanjanak ki azok az ujjak. Ugye elfáradnak a csuklók, és az ujjak is, és állítsd meg a mozgást, egy kicsit rázd le a csuklót, kézujjak izmait, vagy nyújtsd előre a 2 kezed, tenyerek most előre néznek, és egy kicsit mozdasd jobbra-balra, mint az ablaktörlője az autónak, finoman letörölgetjük az ablakunkat, hogy jobb legyen a kilátás, és közben mozdítjuk a csuklóizületet, a karokat. Ez az. Csukd be a kezedet csuklóba, nyisd ki, és most lefelé néznek a tenyerek, és még egyszer csináljuk ezt a pattintást, az ujjak szorítását és pattintását. Ez az. Engedd le a karodat, jó, rázd meg, és bizony elfáradtak azok a vállak. Gyere vissza macskapózba, támaszkodj a vállak alatt a 2 kezeddel, a lábakat fogjuk egy kicsit megnyújtani, belégzésen nyújtsd hátra a jobb lábadat, hozd lefelé a lábujjakat, a sarkat told hátrafelé, és nézz előre, vagy távolabb magad felé, és egy picit tartsd meg a kinyújtott lábadat, és gyere vissza belégzésre, tedd át a tested súlyát most a jobb térdedre, és belégzésen nyújtsd a bal lábadat, lábujjakat hozz lefelé, sarok távolodik, próbáld kinyújtani a lábadat, és egy picit tartsd meg. Nem baj, ha csak egy kicsit tudod fölemelni, arra figyelj, hogy a lábujjak lefelé nézzenek. És gyere vissza. Csináld meg mind a 2 oldalra, még 2-szer. Mindig belégzésen nyújtod a lábat, 2-3 légzésig, ha tudod, tartsd ki. Lábujjakat hozz lefelé, sarkadat távolítsd magadtól. Érezd a nyújtást a lábizmokban, a csípődben. Figyeld a vállakat, karokat is. Gerinced, nyakad szép, egyenes. Mégis dolgoznak az izmok. És utoljára. És elég lesz. Nyugodtan pihenj meg ismét babapózba, hajlítsd be a 2 kezedet, homlokodat tedd a kézhátakra. Combod merőleges a talajra, és kicsit pihenj, fújt ki magad, lazítsd el a karokat. A légzésed lecsendesedik, és a szívverésed is normalizálódik. Tudatosítsd magadban a frissességet, az energiákat, jóleső érzést.
Majd gyere ismét föl macskapózba, az utolsó gyakorlat következik, hullámmozgással még alaposabban átmozgatjuk a hátgerincünket. Ülj rá a sarkadra egy picit, szívd be a levegőt, és kilégzéssel emelkedj föl a sarkadról, domborítsd a hátadat, majd hajlítsd a karodat, és belégzéssel haladj hátrafelé a sarkadra. És a sarokülésből indulj megint kilégzéssel, domború a hát, és belégzéssel hajlít a kartolatunk hátra, és végezd folyamatosan ezt a hullámmozgást a hátgerinc átmozgatására, a vállöv megerősítésére, és figyeld még, hogy melyek azok az izmok, amik részt vesznek ebbe a mozgásba. Figyelj arra is, hogy a könyököd ne kifelé nyíljon, mint a lepkének a szárnya, hanem hozd magadhoz közel, a bordáidhoz közel. Ha elfáradtál, pihenj. És ha legközelebb a sarkadon ülsz, akkor állj meg egy pillanatra, megfordítjuk a mozgás irányát, belégzés, fújt ki a levegőt, és belégzéssel, hajlított karral haladunk a kezünk felé, belégzés, kilégzéssel domborítod a hátadat, és haladsz hátrafelé a sarkad felé. Belégzés, könyököd lent van, haladsz előre a fejeddel, és végezd folyamatosan. Figyelj arra, hogy a könyökeid azok ott maradjanak az oldaladnál. És utolsó kör. Állítsd meg a mozgást, babapózban pihenj meg. Tudatosítsd a hatásokat. Az orrodon keresztül lélegezve lassítsd a légzésed. Figyeld meg, hogy így lelassul a szívverésed is. Elég lesz, és most állj föl. Itt fölülünk még a székre, egy utolsó gerinc átmozgatásra. Most úgy helyezd el a székedet, hogy ilyen lovagló ülésbe tudj ráülni, hogy a támlája magad előtt legyen, terpezve ülj rá a székedre, és magad előtt legyen a háttámlája, kapaszkodj bele a háttámlájába, és a lábadat pedig előről akaszd bele, vagy tedd a szék lába elé, hogy meg tudj jól kapaszkodni, nehogy lecsúsz a székről. Nyugodtan kijöhetsz egészen a széléig a székednek a fenekeddel. Semmi más nem fogunk csinálni, csak belégzésre domborítjuk a hátunkat, kapaszkodunk a székbe, a fejünket előre hajlítjuk, és kilégzése pedig, vagy belégzése pedig fölfelé nyújtózkodunk, és akár egy kicsit hátra is hajlíthatod a gerincedet. Kilégzése domborít a hát, hozod a fejed lefelé, és belégzése föl. Saját ütemedben lehet gyorsabban, lassabban, de figyelj a légzésre, domborítással kilégzés, homorítással belégzés. Kezeddel, lábaddal kapaszkodsz a székbe, biztonságban vagy, nem borulsz föl, nem esel le. És elég lesz. Állítsd meg a mozgást, nyugodtan tedd rá a kezedet a szék támlára, rá is teheted a homlokodat a behajlított karjaidra, és egy kicsit pihentesd meg a hátgerincet, figyeld meg az érzéseket a mellkasodban, a hátgerinc mentén. Tudatosítsd, hogy milyen érzések vannak benned, figyelj a testedre. És mielőtt lemegyünk a padlóra, még egy gyakorlatot belecsempésztünk ebbe az órába. Most úgy ülj a székeden, hogy a hátad mögött legyen a háttámlája, a talpad a padló legyen, és oldalsó középtartásba kinyitjuk belégzéssel a kezünket,
Kilégzéssel pedig magunk előtt keresztezzük, és figyeld meg, hogy hol a bal kezed lesz majd fölül, és belégzéssel hozz ki, oldalra és kilégzéssel most a jobb kezed legyen fölül. És ilyen ritmikus mozdulatokkal nyitjuk, zárjuk a mellkasunkat, és közben a vállövet is mozgatjuk, a karokat is nyújtjuk, és a hátgerinc felső háti szakaszát, meg a középső részét is jól átmozgatjuk. A fejed nézzen előre, nem kell lehajolni a lábujjad felé, hanem csak nézd előre. Ez az. Ez az. Jól csinálod. És még egy utolsót keresztezünk. Jobb és a bal kézzel. És állítsd meg a mozgást, és egy kicsit pihenj meg. Érzed, hogy ma jó sokat dolgoztunk a vállakra, karokra, felső hátra. És gyere, állj föl, tedd most már el magad mellől a széket, ma már nem lesz szükség rá ezen az órán. És feküdj le a hátadra. Hajlítsd be a lábaidat, derekadat igazítsd meg, hogy kényelmesen hozzásimuljon a padlóhoz, majd nyújtsd ki a lábakat. Ha úgy érzed, hogy elfáradt a lábadnak a tartásába, elfáradt a tested, akkor megfoghatod majd a kezeddel, de most egyelőre még hagyd a padlón a kezedet, és lábfejkörzéseket végzünk egyik irányba. Próbáld nyújtva tartani a lábadat, jól mozgasd át. Azt elfelejtettem mondani, hogy az okni az ne legyen a lábadon, hogy hadd szellőzönnek a lábujjak, hadd mozogjon a kedőkre ebbe a mozgásformába. Állítsd meg a mozgást, és a másik irányba folytasd a lábfejkörzést. Finom égető érzést érezhetsz a bokádba, ha jól csinálod, és ha mindent beleadsz. Állítsd meg a mozgást, hajlítsd be a két térdedet, és kulcsold át csak lazán a térdeidet. És pihenj, engedd, hogy ellazuljanak a bokák, a lábszárak. Elég lesz. Engedd el a kéz kulcsolását a térdeidnek, nyújtsd föl a lábakat, és foghatod a combodat, hogy magad mellett van a kéz, semmi más nem csinálunk, csak egy kicsit a tércalagokat megnyújtjuk. Kilégzésre behajlítod a lábadat, belégzésre nyújtod. Folyamatosan a saját tempódban, nem kell sietni, belégzés, nyújt, kilégzés, hajlít. Ez így nagyon könnyű, ugye? Csináljuk akkor azt, amikor belélegzünk, a lábujjakat teljesen összeszorítjuk, és úgy nyújtjuk ki a lábunkat, és amikor behajlítjuk kilégzésre, akkor ellazítjuk a lábujjakat. Belégzés, nyújt, szorítjuk a lábujjakkal a semmit, és kilégzéssel behajlítjuk, és elengedjük. Saját ütemben nagyon-nagyon erősen szoríts, hagyd dolgozzanak a lábúj ízületi szalagjai, és hadd mozgassuk át azokat a bütykös kicsi lábakat, hogy sokáig szolgálják még az egészségünket, és mindig elvigyenek bennünket oda, ahova menni szeretnénk. Még egyszer utoljára nyújt, és szorít a lábúj, és hajlítsd be. Fogd meg a térdedet, nyújtsd ki a kezedet, és egy kicsit mozgassuk át a csípőnket, térdkörzéseket végezzünk. Nem kell, hogy fölemelkedj a padlóról, nyugodtan marad a derekad a padlón, csak a térdeiddel rajzolj a köröket. Egyik irányba figyeld meg, melyik irányba ment most a körzés. Majd állítsd meg a mozgást, és a másik irányba folytatjuk a körzést. Ez az. Érezd, hogy jól átmasszírozza a deréktájat. Ez a körző mozdulat, finoman beolajozzuk ezt a területet, segítjük a vérkeringés felerősödését ezen a tájékon. És elég lesz, nyújts ki ismét a lábaidat, és ha emlékszel még a bolygóideg stimulálására,
Akkor most egy vicces gyakorlat következik. Fenékbe fogjuk rugdosni magunkat váltott lábbal. Behajlítod a jobb lábadat, és a fenekethez érinted, és a bal láb váltakozva. Fogd meg a matracodnak a szélét, és jól rugdosd meg a feneked, az ülőgumó alatt van a bolygóideg, hogyha jó erősen megstimuláljuk, megmasszírozzuk át, dögönyözzük, akkor segít, hogy a középpontunkban maradjunk. Ha egy kicsit ebbe a frusztrált időbe kicsit megcsúsznánk, akkor vissza tudjuk húzni magunkat ezzel az egyszerű gyakorlattal is. És közben a lábakban a vérkeringést jól átmozgatjuk. Bármikor abba hagyhatod, ha már sok. És nyújtsd föl a lábadat, hajlítsd be, és végre nyújtsd ki, tedd le a padlóra. És pihenj meg, lazítsd álmakat. Elég lesz, hajlítsd be a lábadat, kapaszkodj bele a szőnyegedbe, és nyújtsd föl a lábadat, biciklizéssel folytatjuk az órát, behajlított lábbal váltakozva, a sarkadat told mindig előre, és figyelj arra, hogy a térded a lábujjak irányába mozduljon, ne engedd, hogy kiforduljanak a térdek, nem karika a lábunk, hanem szép, egyenes formás a lábunk, és a sarkunkkal tolatunk előre. Kapaszkodunk a szőnyegünkbe, köldököt húzd be, hogy könnyebb legyen a lábakat tartani, legyen aktíva. Köldököd a 3. csakrád. Itt van az akarat, a bátorság, az önbizalom központja, erősítsd. Ott lenne egy nyomógomb, nyomd be, és tartsd be nyomva. Csak Velencekört megyünk, mindjárt odaérünk. Majd állítsd meg a mozgást. Tedd le egy picit a talpadat a padlóra, pihenj meg, támaszd össze a 2 térdedet, hogy ne kelljen erőt kifejteni, azért, hogy a lábaidat megtartsd, és pihenj. Orrodon keresztül lélegezz, és visszafelé is biciklizünk egy kicsit, mert picit túlmentünk. Nyújtsd a lábadat, hajlítsd, és most a térdedet közelíted az orrod felé, és sarkaddal irányítod magad. Ez egy picit lehet, hogy nehezebb lesz. A csípőt, a térdedet alaposan átmozgatja a láb összes izmát, és a vérereket is jól megmasszírozzuk a lábunkban, serkentjük a vérkeringést. És közben a csípőt is lazítjuk. Ha a combod odaér a pocakothoz, még a has alsó tájékát is megmasszírozzuk a benne lévő szervekkel együtt. És állítsd meg a mozgást, és tedd le, hajlítsd a lábadat. És nyújtsd ki. És pihenj meg. Egy kicsit megcsavargatjuk az alsó háti szakaszt is. Hajlítsd be a lábadat, ragaszd össze a bokádat és a térdedet, nyiszd szét oldalt a kezedet, és emeld föl a 2 lábadat, de maradhat a padlón is, nézd meg, hogy neked most hogy esik jól a gerincsavarás. Belégzés középen a térd, kilégzésre fordítsd el a bal oldalra a térdedet, jobb oldalra a fejedet. Középre hozd belégzéssel, kilégzéssel a másik oldal, bal oldal, vagy jobb oldalt a térd, bal oldalra fordul a fej. Saját tempóban, nyugodtan benne is maradhatsz ebben az S alakú csavarásban, és figyeld meg, ahogy a gerinced és a gerinceket tartó szalagok, izmok finoman hozzányújtóznak ehhez a csavaráshoz. Megnyújtjuk a gerinc mentén futó idegvezetékeket, energiavezetékeket, felfrissítjük a vérkeringésünket, átmasszírozzuk a hasi szerveket, és rugalmasítjuk, fiatalítjuk a hátgerincünket. És elég lesz, hozd középre a lábadat, és pihenj meg, nyújtsd ki a lábaidat, a karjaidat hozhatod magad mellé,
Közben rápillantok az órára, mennyi az idő, és lassan fordulj az oldaladra, és innen az oldaladról pedig gyere hasonfekvésbe. Feküdj az egyik oldaladra a fejedre, kezed magad mellett van, és egy picit hasi savászanába pihenj meg. Engedd, hogy jól megnyújtózzanak az izmaid, és megpihenj. Hajlított karuk kobra pózt fogunk csinálni, ezzel fogjuk zárni a mai jóga óránkat. Majd tedd a tenyeredet a vállaid alá, és belégzésre emelkedj úgy föl, hogy rá tudj támaszkodni a behajlított karodra. Alkartámasztós kobra póz, a könyök a váll alatt van. A pocakodat símítsd hozzá a padlóhoz. Ha a lábodat össze tudod zárni, szűkítsd a medencédet, de ha ez kényelmetlen, akkor nyugodtan nyiss szét kicsit a lábaidat, és finoman hajlítsd hátra a mellkasodat, nyakadat, fejedet, amennyire jól esik. Figyelj arra, hogy ne engedd be a nyakadat a két vállat közé, hanem a vállatból told fölfelé a nyakadat. És hajlítsd hátra, pajzsmirigyet is egy kicsit megmasszírozzuk ebben a hátrahajlásban. Megnézheted, elképzelhető, hogy a farizmok egy kicsit megfeszültek ebbe a mozdulatsorba, akkor belégzésre szorítsd össze az összes izmodat, és kilégzésre engedd el. Belégzésre szorítanak az izmok, főleg a fartáékra koncentrálj, és kilégzésre engedd el. És próbáld ezt az ellazult állapotot megőrizni, és így maradj bent a pózba. Figyeld, hogy a felső hát és a középső háti szakasz jól megnyújtózik. És kicsit megcsavarjuk ebbe a pózba a gerincünket, belégzésre fölfelé nézünk. Kilégzésre balra fordítjuk a fejünket, megpróbáljuk megnézni a bal sarkunkat. Belégzésre föl és hátra, és kilégzésre a jobb sarkad felé fordítsd a fejedet, törzsedet, és még csináld meg kétszer ezt a csavarást, csak annyira fordítsd el a gerincedet, nyakadat, fejedet, amennyire jól esik. És elég lesz. Ereszkedj le a padlóra, fordítsd most a fejed a másik irányba, és pihenj meg, lazítsd el magad, tudatosítsd a hatásokat. Hátgerinc szintjén, a hasi szervek szintjén, a vállak, karok szintjén. És készülj föl a lazításra. Remélem ott van kéz közelben a párnát, tedd a fejed alá, és takard be a testedet. Maradhatsz hasonfekvésbe, lehetsz oldalt fekvésbe, vagy akár hanyat fekvésbe is. Hogyha a derekad egy kicsit fájós, akkor a térded alá tegyél be egy párnát, hogy egy kicsit megtörjön a nyújtott láb, és egy picit hajlítsd be a két lábadat, hogyha úgy kényelmes. És ha elhelyezkedtél kényelmesen, akkor figyeld meg a testrészeidet. Figyeld meg, hogy minden testrészed kényelmesen fekszik-e a padlón. Ha bárhol feszültséget érzékelsz, irányítsd a figyelmed arra a testrészre, és picit mozdítsd meg, hogy a feszültség feloldódjon benne. Majd figyeld a légzésed, ahogy ki és beáramlik a levegő az orrodon keresztül. Észreveheted és tudatosíthatod, hogy a lélegzetedre figyelve a gondolataid lecsendesednek.
az értelmed megnyugszik. Tested egyre könnyebbnek és könnyebbnek érzed. Ellazítjuk a testünket a lábujjak hegyétől a fejünk búbjáig tudatosan. Minden izmunkra kiterjed a figyelmünk. Irányítsd most a figyelmed a lábujjakra. Lazítsd el a lábujjakat, mind a két lábfejedet és mind a két talpadat. Lazítsd el mind a két bokádat. Lábszárakat, térdeket, lazítsd el mind a két combodat, és mind a két csípődet is. Lazítsd el a farizmokat, a gáttájék izmait és a nemi izmokat. Lazítsd el a hasizmokat, hasüregi szerveket, a rekeszizmodat. Lazítsd el a mellizmaidat, mellüreg szerveit, a teljes mellkasodat. Lazítsd el a hátgerincedet, hátizmokat, lentről felfelé haladva. Lazítsd el a csuklyás izmokat, mind a két válladat. Lazítsd el a felkarokat, könyököket, alkarokat, csuklókat, tenyereket és az ujjakat is. A figyelmed irányítsd a nyaktájékra. Lazítsd el a nyakizmokat, az állkapcsodat, a szád körüli izmokat és a nyelved izmait. Lazítsd el az arcizmokat, a szemkörnyék izmait és a szemmozgató izmokat. Lazítsd el a homlokod izmait és a teljes hajas fejből. Egész tested kényelmesen ellazulva pihen a padlón. Tested körvonalai elmosódnak. Belesüppedsz a padlóba. Pihenj, lazulj, töltődj. Engedd meg magadnak a pihenést. És én közben olvasok neked egy mesét. Az angyali mesesorozatból, az árbóckosár hősnőjéről mesélek nektek. Egy Maja nevű kislányról, aki egy nagyon gazdag férfinak, Rudolfnak a tengerparti házában dolgozott. Ő egy szolgáló lány volt. Egész nap söpört, súrolt, sikált. Egy nap azonban valami egészen különleges tettet vitt véghez. Ragyogó, szellő nyári nap volt. Rudolf és a gyönyörű jegyese Rozi esküvőre készültek. Már éppen végeztek az előkészületekkel, így Rudolf lement a kikötőbe, hogy ellenőrizze a csodás vitorlás hajóját, amely a szertartás után elrepíti őket a nászútjukra. A hajót lemosták, átfestették, és addig törölgették, amíg minden zuga csillogott, villogott.
Színes zászlók lopogtak a kötélzeten, és még egy vörös szőnyeget is leterítettek az ifjú pár fogadására. Rudolf teljesen elégedett volt az előkészületekkel. Arcát azonban váratlanul elsötétítette a harag. Azzal az zászlóval meg mi történt? Kiáltotta, és az árbóc tetején lévő zászlóra mutatott. Arra az új zászlóra, amelyen Rudolf és Rozi nevének a kezdőbetűit hímezték rá, a két R betűt. Az erős szélben ez a zászlócska rátekeredett az árbóc csúcsán lévő árbóckosárra. A legénység minden tagja a kötelet rángatta, hogy a zászló kiszabaduljon, ám az nem mozdult. Csak egyet tehetünk, valakinek fel kell mászni az árbócra, és ki kell szabadítani a zászlót, jelentette ki Rudolf. A matrózok egymás után közölték, hogy ők miért nem másznak fel az árbócra. Nagyon fáj a lábam, mondta az egyik. Reggel óta szédülök, mondta a másik. És így végig mindenkinek volt valami kifogása, senki nem vállalkozott a feladatra, míg végül az aprócska Maja kiállt a többiek elé. Én felmásztom, mondta Rudolfnak. Nem zavar a magasság, megpróbálom kiszabadítani a zászlót. A legénység tagjai kinevették Maját. Kinek képzeli ez magát? Morogtak körülötte. Maja azonban nem törődött senkivel, minden további nélkül elkezdett mászni fölfelé az árbóc rúdon. Egyenesen mászott felfelé egyre magasabbra, míg nem elérte az árbóc kosarat. Kisebb tömeg gyűlt össze alatta, odalent, mindenki sóhajtozva figyelte, amint a kicsi lány a kosár peremén egyensúlyozva próbálja kiszabadítani a zászlót. Végre az esküvői zászló újra szabadon lengett a szélben. Maja elindult lefelé, ám ekkor egy erős szélroham megdöntötte a hajót. Lent magas hullámok csapódtak a hajó oldalának, mire Maja lába megcsúszott a kötélzeten. Szinte megbénult a félelemtől, kezével szorosan kapaszkodott a kötelekbe. Ekkor meghallott egy lágy, nyugodt hangot. Nem essel le, Maja. Le tudsz mászni. Bízz magadban, mondta a hang. Maja ettől megnyugodott, és elszállt minden félelme. Nem látta, hogy ki szólt hozzá, de érezte, hogy valaki ott van a közelében. Visszanyerte az egyensúlyát, majd szépen lemászott a lengő kötélzeten. Amikor leért a fedélzetre, a tömeg hangos éjjenzésben tört ki. Rudolf gratulált Majának a bátorságáért, és közben elmondta, hogy valódi csodát láttak lentről. Amikor Maja megcsúszott és fél kézzel kapaszkodott a kötelekbe, megjelent alatta egy angyal, és alátartott egy hálót, amilyet a lepkegyűjtők szoktak használni. És egész idő alatt ott volt alatta a háló, amíg Maja lefelé mászott. Az angyalok mindig vigyáznak ránk, és mindig ott vannak, ahol segíteniük kell, ha veszélybe kerülünk. Higgy magadban, és meglátod, hogy milyen bámulatos teljesítményekre leszel képes. Mert mindenki tehetséges valamiben, még ha a körülöttük élők nem is vették ezt észre. Ha tetszett a mese, őrizd meg a szívedben, és őrizd a kapcsolatot is az őrző angyaloddal, ha hiszel benne. Én hiszek benne, és azt gondolom, hogy minden ember, amikor megszületik, kap maga mellé egy segítőt, egy őrző angyalt, aki élete végéig vigyáz rá. Folyamatosan kapcsolatba lehetünk az őrangyalunkkal, ha beszélünk hozzá, ha mindig kérjük a segítségét, és megköszönjük a nap végén, amit értünk tett. De az angyalok különleges lények. Nem avatkozhatnak be kérés nélkül az életünkbe, csak akkor, ha erre megkérjük őket.
Vedd föl tehát a kapcsolatot te és az őrangyaloddal, ha szeretnéd. És kérd a segítségét, amikor másban már nem tudsz hinni, vagy nagy szüksége van rád. Majd lassan irányítsd a figyelmed a légzésedre. Kövesd a levegő útját, ahogy ki és beáramlik a levegő az orrodon keresztül. Lassan mélyítsd a légzésedet, és érzékeled, ahogy a tested körvonalai finoman kirajzolódnak a padlón. Óvatosan mozgasd meg a lábujjaidat, kézujjaidat. Szívd be még egy jó mély levegőt, ha jól esik, nyújtózkodj. Maradjon még csukva a szemed. Dörzsöld össze a két tenyered. És ezt a finom meleg tenyeredet tedd rá a két szemedre. Pislog bele a sötétségbe. Nyisd szét az ujjakat, engedd be a fényt. Simítsd át a homlokodat, arcodat, hajadat. És érkezz vissza a jelen pillanatba. Tudatosítsd a testedben a jól eső érzést, a felfrissülést, az izmok, izületek alapos átmozgatását, megnyújtását, megerősödését. Tudatosítsd magadban jókedvet, vidámságot, életerőt, egészséget és élni akarást. Támaszkodj a kezedre, és az oldaladra fordulva, hűj föl. Köszönöm, hogy velem jártál. Namaste. Legyen csodás a napod.